Némely harcos ateisták olykor azt állítják, ők 100%-osan biztosak abban, hogy nincs Isten. Számomra ez mindig meglepő. Miért? Azért, mert még az ateizmus pápájának tartott Richard Dawkins is csupán annyit állít, szerinte szinte bizonyos, hogy Isten nem létezik. Sem a könyveiben, sem az előadásaiban, sem a vele készített interjúkban nem megy ennél tovább, és nem állít olyat, hogy Isten biztosan nincs. Egy általa támogatott plakátkampány is csupán annyit állított, valószínűleg nincs Isten. Az Oxfordi Egyetemen egy vele folytatott nyilvános beszélgetésben pedig a következők hangzottak el. You, I think, Richard, believe you have a disproof of God's existence. No, I don't. You were wrong when you said that. I constructed in the God delusion a 7-point scale, of which 1 was I know God exists. 7 was I know God doesn't exist, and I called myself a 6. Why don't you call yourself an agnostic then? I do, but I think it's a. I think it's. You are described as the world's most famous atheist. Well, not by me. Not by me. But can I ask you to spell out your argument? I'm a 6.9. Your Boeing. I think one can place estimates of probability on these things, and I think the probability of any supernatural creator existing is very, very low. So let's say I'm a 6.9, but that still doesn't mean that I'm absolutely confident, that I absolutely know, because I don't. Tehát még a világ legismertebb ateistájának tartott Richard Dawkins sincs 100%-osan meggyőződve arról, hogy Isten nem létezik. Csupán valószínűtlennek tartja a létezését. Vajon azok az ateisták, akik azt állítják, ők 100%-osan biztosak abban, hogy Isten nincs, hogyan jutottak tovább, mint Richard Dawkins? Az ateisták közül sokan erre bizonyára azt felelnék, nem őket terheli a feladat, hogy Isten nem létét bizonyítsák. Szerintük az ateizmus az alapállás, és ettől csak a bizonyítékok téríthetnek el minket. Szerintük az ateizmus azért helytálló kiindulási pont, mert eleve nincs semmilyen okunk Isten létezését feltételezni. Az Isten létével kapcsolatos bizonyítás a teisták, vagyis a hívők feladata. És amíg ők nem bizonyítják be azt, hogy Isten létezik, addig az ateizmus a logikus álláspont. Az ateisták tehát olykor semleges alapállásként határozzák meg az ateizmust. Ahogy azonban erre már sok filozófus rámutatott, az ateizmus efféle alapállásként történő használata, előfeltételezése helytelen. A megfelelő alapállás nem az ateizmus, és nem is a teizmus, hanem az agnoszticizmus. Az agnoszticizmus egy olyan filozófiai nézet, amely szerint nem tudhatjuk, hogy létezik-e természetfeletti valóság vagy Isten. Az ateisták tehát azt állítják, nincs Isten, a teisták, vagyis a hívők azt állítják, van Isten, az agnosztikusok pedig azt állítják, nem tudhatjuk, létezik-e Isten. A tudatlanságot elég csak beismerni. Ha azonban azt állítjuk, hogy tudunk valamit, akkor azt alá kell tudnunk támasztani érvekkel, bizonyítékokkal. Az ateistáknak ezért meg kell mutatniuk, hogy az univerzum nem viseli magán a tervezettség jeleit. A hívőknek pedig azt kell megmutatniuk, hogy az univerzum a tervezettség jeleit viseli magán, és ezért a teista világkép a helyes. A teizmus mellett személyes tapasztalatok is szólhatnak. Bizonyos életesemények, élmények szétfeszíthetik a nem tudás kereteit, és személyes szinten pozitív meggyőződéshez vezethetnek. Emberek hitre juthatnak. Az az állítás tehát, hogy nincs Isten, ugyanúgy bizonyításra szorul, mint az a kijelentés, hogy van Isten. Egyes ateisták erre azt felelhetik, hogy semmiről sem lehet bebizonyítani, hogy nem létezik. Így tehát szerintük nem lehet bebizonyítani azt sem, hogy nem létezik a repülő spagetti szörny vagy a fogtündér. És mivel az ateisták szerint Isten sem létezik, Isten nem létezését sem lehet bebizonyítani. Ez az állításuk azonban beismerése annak is, hogy az ateizmust lehetetlen bizonyítani. Az ateistáktól azt várnánk, hogy valóban meg tudják cáfolni Isten létezését. Ha azonban azt állítják, ez lehetetlen, ebben az esetben beismerik, hogy az ateizmus bizonyíthatatlan. Az ateisták persze ismét előhozakodhatnak a repülő spagetti szörnnyel és a fogtündérrel, hogy márpedig ha Isten létezik, akkor ezek is léteznek. És ugyanolyan ostobaság Istenben hinni, mint ezekben. Nos, ha valóban létezne a repülő spagetti szörny és a fogtündér, akkor ezek a lények valószínű magyarázatai lennének bizonyos tapasztalatainknak.
De mivel nincs semmilyen tapasztalatunk, amelyet valószínűsíthetően a repülő spagetti szörny vagy a fogtündér idézett volna elő, ezért indokoltan kételkedünk ezek létezésében. Isten esetében azonban más a helyzet. Ha Isten létezik, akkor az összes tapasztalatunknak ő a magyarázata, hiszen végső soron minden tőle származik. Különbség van tehát a teremtő és az olyan mitikus létezők között, amelyeket a teremtett világban kellene feltételeznünk. Hadd világítsam meg ezt egy rövid hasonlattal. Egy autószerelő okkal kételkedhet egy láthatatlan alkatrész létezésében, ha annak semmilyen jelét, nyomát nem találja. De észszerűtlen lenne, ha az autó tervezőjében is kételkedne.